Sziasztok, ez itt a Culinarius YouTube csatornája és a Fűszeriskola 10. epizódja, amiben ezúttal is az egyik kedvenc fűszeremet hoztam, ami pedig nem más, mint a za'atar nevű fűszerkeverék, az észak-afrikai, közel-keleti, török-arab konyhák jellegzetes fűszere. Az étel, amit pedig készíteni fogunk, szerintem akár egy ilyen hétköznapi kétszemélyes vacsorára bevethető. Ez egy za'atáros grillezett csirke, egy pácolt hagymás zöldfűszeres kis salátával és egy zöld mártással. Először a csirkével foglalkozom, mert annak nem árt, hogyha egy pici időt tudunk hagyni, hogy átjárja majd ez a fűszerkeverék. Csirkecomb-filét választottam, bőrös csirkecomb-filét, tehát azért valami jó maradjon rajta. Csirkecomb mindenképpen sokkal szaftosabb, mint a csirkemell, úgyhogy inkább ezt ajánlom nektek. A pác pedig, amivel át fogom forgatni, ugye itt ez a za'atar fűszerkeveréken alapszik, ami szerintem azért az elmúlt években azzal, hogy a közel-keleti konyhák itthon is nagyon népszerűek és kedveltek lettek, szerintem azért ismertté vált, és sokan már találkozhattatok vele. Maga a za'atar egy fűszer is, az izsópfű nevű vadnövény, vadfűszer, de magát ezt a fűszerkeveréket is ugye za'atarnak hívják, és nagyon sok mindenből állhat, tehát körülbelül ahány család és ahány ország annyiféle fűszerkeverék, sok minden kerülhet bele. Jellemzően, ami mindig van benne, hogy ez kakukkfű, vagy vadkakukkfű, vagy ez az izsóp, pirított szezámmag, ezen szépen látszik is, pirított szezámmag, a só az opcionális, ebben pont van, úgyhogy majd óvatosan kell azért a csirke sózásánál figyelni, illetve szumák nevű fűszer, amit ezek a konyhák szintén szívesen használnak. Ugye ez egy ilyen apró, megybordó, darált mag tulajdonképpen, ami egy ilyen pikáns, fanyar savanyúságot ad hozzá. Tehát za'atar a főszereplő, de maga ez a pálca, amivel a csirkét szépen beízesítjük és beborítjuk, az alapvetően olívaolajból, citromból, citromléből, fokhagymából és ebből a za'atar fűszerkeverékből áll. Ebből a za'atarból mondjuk egy olyan jó 2 evőkanálnyi, ez ilyen sűrűnek tűnik, de tényleg így ezzel fogjuk az ízeket belevarázsolni a csirkébe. És jöhet még hozzá egy kezeletlen citrom reszelt héja és a leve. Ezt jól összekeverjük, jöhet hozzá a fokhagyma. Hát ez ízlés szerint, ugye a csirkének azért jól állnak az ízek meg a fűszerek, ez a za'atar is, olívaolaj is elbírja, úgyhogy jöhet hozzá mondjuk 1-2 gereszt, hogyha pici gereszt, akkor 2, hogyha nagy gereszt, akkor 1. Elkeverjük. A csirkéket sózom és borsozom, de azért a sózással óvatosan, mert ugye ebben a za'atar keverékben már van só. Ez csirkecombfilé, ahogy említettem, a bőrét én rajta hagyom, mert azért az sok anyagot ad hozzá, ízanyagot ad hozzá, ropogósra lehet sütni, tehát szerintem azért nem érdemes lemondani róla, de le is lehet szedni. Frissen örölt bors. Jó, és akkor ráöntjük a csirkére ezt a za'atáros, fokhagymás, citromos, olívaolajos keveréket. Jól átforgatjuk, most tényleg csak egy 10 percre pácolom, így is azért át fogja járni, miközben áll a csirke és veszi át ezeket a szuper ízeket, közben a 2 kis köretet elkészítem. Nem is kell hűtőbe tenni, szépen itt szobahőmérsékleten el van. 2 köretet javaslok ehhez a za'atáros csirkéhez, mind a 2 passzol ehhez az ízvilághoz, tehát hasonló vidékekről érkezik az ihlet. Az egyik egy zöldfűszeres tahini mártás. Na nézzük akkor rögtön, hogy mi is ez a tahini. Szerintem aki a közel-keleti konyhákat ismeri, valószínűleg találkozhatott már vele. Egy szezámpaszta, pirított szezámmagot pürésítenek le, ugye rendkívül magas az olajtartalma, nagyon-nagyon tömény, telt az íze. Tehát én azt szoktam ajánlani, hogy ezt úgy használjuk, hogy egy picit lazítsuk, picit hígítsuk, vagy simán vízzel, vagy egy kevés joghurttal, vagy mindkettővel, és lehet tovább ízesíteni fokhagymával, citromlével, zöld fűszerekkel, mi most ezt fogjuk tenni. Tehát körülbelül egyébként arányban nagyjából mindig lehet úgy számolni, hogy 1-1 arányban, mondjuk 1 deci tahini, ahhoz jöhet hozzá 1 deci joghurt, natur görög joghurt, és aztán a végén majd meglátjuk, hogy még vízzel esetleg kell rajta hígítani. Citromlé. Ugye a tahini az, ami a humusznak az egyik fő alkotó eleme, tehát hogyha a humuszt szintén szeretitek, ismeritek, megkóstoljátok, ugye van ez a nagyon telt, nagyon gazdag íze, ugye a csicseri borson kívül az ennek a szezámpasztának köszönhető. No, tehát tahini, joghurt, citromlé van benne eddig, aztán jöhet hozzá só,
fokhagyma, simán ilyen picikére felvágjuk, botmixer majd elviszi. Ugye ez egy ilyen zöld színű, nagyon friss ízű kis mártás lesz, ami nagyon jó lesz majd a csirkéhez, és hát a zöld fűszereknél gyakorlatilag ami kéznél van, bármit lehet használni. Ugye nálam mindig van rengeteg koriander, egyrészt nagyon szeretem, másrészt nagyon sok mindenhez használom. Egyébként például ez egy olyan zöld mártás, hogy nyugodtan fel lehet használni az ilyen kis maradék, picit fonyadásnak induló zöld fűszereket, a szárakat, tehát nyugodtan kicsit vissza lehet forgatni az ilyen kis maradék csokrokat, aztán teszek bele petrezselymet, és már most teszek hozzá egy pici vizet, hogy segítsem a botmixer munkáját, aztán majd a végén meglátjuk, hogy esetleg még kell-e az állaghoz is hozzátenni így. Ugye ez a tahini zsíros, tehát ahogy ezt elkezdjük keverni, elkezd sűrűsödni, úgyhogy ez a joghurttal és még a pici víz, meg a pici citromlé hozzáadásával is még mindig ilyen sűrű, úgyhogy abszolút jöhet hozzá még egy kis víz. És még egy csomó zöld fűszert teszek hozzá. A só, a citromlé, a fokhagyma aránya, mennyi petrezselymet tesz hozzá az ember, mennyire hígítja, az tényleg mindig azért nagyon sok mindentől függ, úgyhogy érdemes megkóstolni. Ez most így tökéletes, el is készült, és akkor még jön rögtön a harmadik elem, egy pácolt lilahagymás zöldfűszer salátácska. Ez a lilahagyma saláta is igazából egy olyan elem, amit nagyon változatosan tudtok használni mindenféléhez, szép, egészséges, friss, ropogós, nyers, jól néz ki, látványos és nagyon változatosan használható. Egy nagy lilahagymát ilyen vékony szeletekre felvágunk, és ezt fogom mindjárt bepácolni. Kell rá egy pici só, egy pici porcukor, ez ugye elveszi a hagyma csípősségét, és kell rá egy kevés fehér borrecet. Itt megint igazából mennyiségeket nem kell nagyon-nagyon pontosan megjegyezni, mert mindig a hagymától függ, hagyma mennyiségtől függ, tehát kb. Úgy érzésre lehet az egészet keverni, és utána jó alaposan összekeverjük, és az ecet meg a porcukor meg a só gyakorlatilag leoldja a lila színanyagát, és ettől ugye szépen ilyen kis rózsaszínű árnyalatúra vált az egész hagyma, az nagyon-nagyon jól fog kinézni, és ugye nem csak látványos, hanem a hagymának ezt a nyers csípőségét el is veszi a pici porcukor és az ecet. Ezt összeforgatjuk, és ezt is hagyjuk állni, ehhez majd a végén ugye rengeteg friss petrezselymet fogunk tenni, meg egy pici fűszert, ezt a tálalásnál mutatom majd. Már jöhet is a csirke sütése, ugye csirkecombfilé, bőrös csirkecombfilé, bőrös felével lefelé kezdem, mégpedig egy nagyon-nagyon forró serpenyőben, közben pedig a sütőt előmelegítettem 200 fokra, és egy pici előpirítás után bemegy, majd ott fog szaftosra sülni. Úgyhogy először serpenyő, ezzel adunk neki egy kis pörzsanyagot, kérget. Kis elősütés után átteszem az egészet tepsire, és 200 fokos sütőben körülbelül 10-15 percig sütöm, ami alatt szaftos lesz, és szépen átsül, és nem véletlenül hagytam egyébként a sütőlapnak ezt a felét még üresen. Ide még majd fog kerülni a sütési idő vége felé valami, majd mutatom, hogy mi. Ami miatt pedig a tepsinek az egyik felét még szabadon hagytam, az pedig nem más, mint hogy oda a legvégén, mikor már majdnem kész van a csirke, még be fogok majd tenni pitát, ez készen kapható, szintén lehet a Culinariusban kapni, és a pitával még azt fogom csinálni, hogy egy pici olívaolajat teszek rá, és szintén ezzel a zátár fűszerkeverékkel meglocsolom. Ugye ezt a zátárt nagyon sokat használják egyébként péksüteményekre is, hogy ezt pácakhoz lehet használni, bele lehet keverni mindenféle mártogatokba, joghurtra, humuszra szórják, sült zöldségeken fantasztikus, tehát tényleg bátran használjátok, nem csak húsokhoz, meg nem csak ilyen pácoláshoz, hanem sok minden máshoz. Úgyhogy ezt fogom én is tenni, és a pitának is a tetejét még ezzel a zátáros olívaolajjal megkenem, és a sütési idő legvégére még ezzel együtt fogom betenni, és akkor egy picit átmelegszik, rágrillezünk, rásül ez a zátáros olívaolaj. Jó, ugye a csirke már gyakorlatilag majdnem kész, és akkor megy vissza még mondjuk egy olyan 4-5 percre. A csirke pár perc múlva kész, úgyhogy én itt közben elkezdek tálalni. Önted, nagyon klassz hozzá. Aztán ez a bizonyos kis pácolt lilahagymás saláta, amihez még zöld fűszereket adok, jó sokat, nyugodtan lehet ilyen nagyobb darabokban, és akkor még erre még egy fűszert szeretnék
bevetni és megmutatni, ami szintén a közel-keleti konyhában nagyon-nagyon népszerű, nagyon szeretik. A sumac nevű fűszer, ez a szömörce bogyó ledarálva gyakorlatilag, és régen ezt használták citrom helyett. Tehát amikor még nem létezett citrom, akkor ezzel savanyítottak, nagyon sok konyhában ma is használják előszeretettel, közel-keleten, török konyhában. Ez is egy ilyen pikáns savanykásságot ad hozzá, illetve ha van esetleg kéznél kis maradék gránátalma, az rosszat nem tesz semminek, úgyhogy én még azt is szoktam tenni hozzá, szép, színes, úgyhogy ezt tálaljuk mellé, és már hozom is a csirkét. Jó. És amint hozzá lehet majd nyúlni, akkor természetesen ez a pita, ilyenkor jó forró lesz, kicsit várunk, hogy szobahőmérsékletű legyen, lehet beletunkolni ugye a csirkének a szaftjába, itt is van tunkolni való bőven. Szerintem ez ahhoz képest, hogy tényleg nagyon-nagyon gyorsan és egyszerűen elkészül, elég pazar. Hétköznapi vacsora, rengeteg íz van benne, egészséges, szép, látványos, ropogós, úgyhogy remélem, hogy kedvet csináltam hozzá, hogy kipróbáljátok. Ez a zátár fűszerkeverék is olyan fűszer, amit érdemes otthon tartani, és hihetetlenül feldobnak akár egy ilyen teljesen hétköznapi sültcsirkés ételt. Úgyhogy nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok az elmúlt 10 epizódban a Culinarius fűszeriskolájában. Remélem, hogy kedvet csináltam sok-sok étel kipróbálásához. Ezeket a fűszereket természetesen be lehet szerezni mindig a Culinariusban, úgyhogy remélem, hogy kísérletezgetni fogtok. Az összes receptet, amit az elmúlt hetekben mutattam, megtaláltok a Culinarius weboldalán, és hát jó főzést kívánok mindenkinek, és imádjuk a fűszereket, és kísérletezzetek velük. Sziasztok!